Jenny Oklahoma Cityből 9 éven keresztül havonta 3 alkalommal kiropraktor orvoshoz járt, mert a csípőjéből erős fájdalom sugárzott ki a hátába. Tavaly augusztusban egyszer arra ébredt, hogy fájdalmai vannak, és imádkozott a gyógyulásért. 700-as klubot nézte, és Terry imádkozott valakiért, akinek a csípőjével van problémája, és ez kihat a járásra, de Isten meggyógyítja most önt. Ez nekem szól, kiáltotta fel Jenny. Később észrevette, hogy a fájdalom teljesen eltűnt, és azóta sem jött vissza. Hálás vagyok Jézusnak és Petnek, és a 700-as klubnak. Láttam egy történetet, már régóta kísértett az öngyilkosság gondolata, mert az elmúlt 46 év kudarcokkal telt. A fiam is sokat szenvedett miattam. Elszomorítottam Jézust, cserben hagytam. Befejezte velem, folyamatosan csak ezt hallottam. Az adás azonban annyira a szívemhez szólt, mint ahogy eddig senki más. Még a pásztorom is eltaszított, egyedül maradtam. Már úgy tűnt, hogy a sátán győzni fog. De aztán mégiscsak jött a műsor, és Jézus fantasztikusan megmentett. Hölgyeim és uraim, a televízió nagyszerű dolog. Bemegyünk az önök nappaliába, közel önökhöz, és az Úrról beszélünk. Elmondjuk, hogy ő mennyire szeret, hogy mennyire törődik önökkel, neki hatalma van megszabadítani minden megkötözöttségből, akár félelemtől, akár rossz kapcsolatoktól. Istennel semmi sem lehetetlen. Isten azt mondja, hogy én vagyok minden élő teremtmény Istene. Vajon van számára lehetetlen? Egyáltalán semmi. Most egy akaraton imádkozni fogunk önökért, és az önök szükségeiért. Imádkozva az Úr elé visszük ezeket. Atyám, a Jézus nevében megyünk te hozzád, és csodákért könyörgünk a nézőink életében. Istenem, vannak olyan emberek, akiknek fájdalmaik vannak, szenvednek, mások gyötrődnek és félnek, némelyek szeretteik elvesztése miatt gyászolnak, vagy tönkrement a házasságuk. Mások pénzügyi nehézségektől félnek. Istenem, kérlek, avatkozz be az életükbe most, a Jézus nevében. Töltsd be az ő szükségeiket. A Jézus nevében legyetek szabadok. Isten dicsősége adjon válaszokat, tegye éppé az önök testét, lelkét, szellemét a Jézus nevében. Terry mondja. Valaki velünk imádkozik, akinek teljesen tönkrement a családja. A tágabb családi körében olyan dolgok történnek, amik nagyon megrémítik. Annyi dráma történik a családjában. Isten azt mondja ma önnek, én vagyok a te szabadítód. Csak el kell fogadni a félelem és az idegesség helyett, amit a gyötrődések és a harag okozott. Jézussal felül tud kerekedni mindezeken. Kezdj el olvasni a Bibliát. Kezdj el olvasni az ígéreteket. Meg fog szabadulni. Jézus megszabadítja önt. Mert aki segítségül hívja az Úr Jézus nevét, az megszabadul. Valakinek csípő problémái vannak, és emiatt bicegve jár, mert az egyik lába rövidebb a másiknál. Isten most megérinti ezt a csípőt és ezt a lábat. És most, miközben beszélek, és miközben ön hallgat, a Jézus nevében megtörténik ez. Köszönjük neked, Istenem, hogy meghosszabbítottad ezt a lábat. Érezhető az izmokban a változás, és a csigolya visszailleszkedik a tökéletes helyére a Jézus nevében. Valaki más évekig küzdött depresszióval, úgy érezte rajta kívül mindenki más meggyógyul. Ahogy hallottam a bizonyságokat, remény költözött a szívébe. Fogadja el a szabadulást a Jézus nevében. Istenem, kérlek, töltsd be minden nézőnk szükségeit, legyenek egészségesek a Jézus nevében. Legyenek egészségesek. Amen. Emeljék fel a kezeiket és adjanak hálát Istennek. Az ő sebeiben már mindannyian meggyógyultak. Dicsérjék azért, amit ő tett az életükben.